Sziasztok, Sejmálki vagyok. És ez pedig a Mass Effect 2. Úgy döntöttem, hogy a csatornámon bele fogok kezdeni egy 5 részes Mass Effect 2 gameplay sorozatba. Hát kezdjünk is bele, ahol én abba hagytam, onnan fogjuk folytatni. Mass Effect 2 ez az egyik kedvenc játékom, nagyon jó grafikája van, és ez a fedezékből tiszegős rendszer, ez nekem különösen tetszik. De majd meglátjátok. Beméltóztam tölteni, be is töltött, és innen folytattam. Itt vagyunk az Omegán. Tulajdonképpen egy ilyen bűnöző bandaszerűséget akarunk elkapni. Meg kell keresni a doktort, hogy tudjuk fejleszteni a cuccunkat, majd magunkkal kell vinni a Normandie-re. De most itt lőni fognak, úgyhogy én már egy fedezékbe is húzódok. Őket lekapjuk, ennyi. Lőjük ezt a jobban egy szar. Jó, aki lőtte. Megnyomjuk a shiftet, és megnyomjuk itt ezt a gombot. Ez itt kékre vált, akkor azt az embert nekünk pont elhúzza tulajdonképpen, vagy valamit, nem tudom pontosan mi. De át is váltuk jobban sebzős történt a cucc kombóra. Így szétlőtte, ennyi. Már itt nekem megvan Mordin, nem tudom, hogy miért innen folytatjuk. Na mindegy. Ó, nincs túlélve. Próbálom érteni az ellenségeket. Bocsás, egy játék egy kicsit hangos, mint hogy az én hangom, de hát ez van, erre képes a Fraps. Egyébként nagyon utálom a Frapset, Bandikemet sokkal jobban szeretem, de azt most lusta voltam letöltem, úgyhogy ez van. De itt kiválasztom magamnak a Distributor Ammo-t, és majd Jacob-ot fogom. De várjunk. Ups, ezt is életesés. Ez az Ammo, rosszat választottam ki. Én választott egy összar. Mindjárt ide állok, hogy több hozni. Na, igen, ezt itt elhúzta nekünk, és most búm, rompapa, és itt szétszedjük őket. De előrébb nyomulom. A szarból. Ide jövök. Mindjárt leszedem őket. Kurva anyád, takarodj már innen történt. Megfogjuk, rámegyünk egy shift, és itt pedig összeszedtem az amóját. Na mindegy, akkor most megöljük ezt a pisztolya, a képágyra. IMIR match. Szétszedlek tőle. Elfétávelő. De most visszaütődik, sebződök erősen, és erős dolog az. De most is tegyenek nincs, mert ezt kértem, ezt a felmúl. Nem baj, sebzek kell tenni. Na most szétlőjük, igen. Jó, megvan. Elkaptam, de figyelj, azt is le fogjuk szedni, de azt most előbb mesterlövész puskával. Ups, ott lesz majd. Ennyi, ezt leszedtem. Ők meg elintézik. Zsír. Enemies in front. Na most ott lesz, akkor majd a jó harci. Jó sikerült. Megvan. Na várjunk, és váltsuk a géppisztolyra. Innen menjünk le. Ötebezékből. Söljük ide. Ups. A lagokért néha, hogyha egy kicsit majd lagolni fog a videóban, azért elnézést kérek. De mint tudjátok, ez a most így teljesen max grafikán van a játék, és viszont a videó gyönyörű lesz. A lagért, hogyha van benne egy kicsit, tényleg elnézést kérek, de hát ez van, ezt tudja a gépem.
Így, le is lőttük ott az utolsót. Így van, kapunk 1500 kreditet ezért.